Mai témánk? Hogyan alakultak ki a minták és a programok? Vagy a programok és a minták? Sziasztok! Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Mindig mondjuk nektek, hogy a videók alá írjatok nekünk gondolatokat, kommenteket, kérdéseket, bármi, ami megjelenik bennetek, és ebből ugye időről időre mindig születik egy videó, mint ez a mai, ez is pont ilyen lesz. És most 2 komment is érkezik, és ezekből indulunk ki, és fogjuk körbejárni, hogy hogyan alakulnak ki a programok és a minták, és hogy vajon ezek igaz programok, nem igazak, tévútra visznek, csak azért kell, hogy így megtapasztaljuk azt, hogy mi a jó program, vagy van-e rossz program? Na, hát igen. Ennek utána járunk most. Igen, volt 2 kérdés, egy rövid, meg egy hosszú. Így van. Úgyhogy felolvassam mind a 2? Aha. Jó, oké. Csak várjál, mert most tudod, eljutottam abba a korba, hogy már amikor távolabb kell tartani, hát ez amikor öregszünk. Szóval, rá tudnál világítani arra, hogy miért van ennyi program bennünk? Pusztán, hogy kijöjjünk belőle? Kicsit értelmetlennek tűnik, mintha csak azért verném a falba a fejem, hogy abba hagyván elmondhassam, hogy milyen jó érzés, hogy már nem verem bele. Igen, de ez egy zseniális kérdés. Igen. Szerintem a 4 év alatt, most szerintem 4 évet csinálják a videókat, erről rengeteget beszéltem. Igen. De erről sosem árt erről beszélni. De elrakhatod majd a későbbit. Vagy jó, később, a későbbit az később. Oké. Szóval, hogy ez egy nagyon jó kérdés, de én pontosan úgy ezt a kérdést tettem föl, és ezért baromság az összes ilyen spirituális, meg egyéb ilyen vallási dolog, hogy leszületsz ide a földre, hogy megvilágosodj, és utána visszatérj azért. Tehát ez azért velem a fejem a falba, hogy utána abba hagyjam. Természetesen ennek nincs értelme. Tehát nem azért vannak a programok, hogy abba hagyjuk őket. Na de mit csinál minden spirituális, meg önismerettel foglalkozó ember? Abba akarom hagyni a programjaimat, ki akarok jönni a mintákból. És ugye ha ezért lennének a programok, hogy te kigyere belőle, akkor ugye eleve minek vannak programok, hogy kijöjjek. Csak azért vannak, hogy kijöjjek belőlük, tehát ennek nem sok értelme van. Tehát ez egy nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog. És ez az, amit soha senki, egyetlen egy vallás sem, senki nem beszél erről. Én mostában rengeteg a haladó elvonulásokon, rengeteget szoktam erről beszélni, meg az ilyen zártcsoportos előadásaimon, hogy ezek a minták, hogy létrejöttek, erről nagyon sokat beszéltem az elmúlt fél évben. Úgyhogy ez nagyon időszerű, és a kérdező is nyilván nagyon időszerű, hogy ugye senki nem beszél arról, hogy de miért jöttek létre ezek a minták, és miért kéne belőlük kijönni, vagy miért jó, hogy kijövök belőlük, miért mentem bele a mintába, tehát hogy ugye, és akkor itt ugye erről szoktunk beszélni, hogyha erről beszéltünk a múltkori családi és mintás dologban, hogy eleve, ugye szerintem ez volt a lényeg, legalábbis én így emlékszem, hogy nem az van, hogy te ne legyél áldozat abban a tekintben, hogy neked átadnak egy mintát, jön apád, anyád rárakja a mintát, tessék fiam, lányom, ez a tiéd, mostantól szívjál veled. Tehát ez nem így működik, hogy van egy minta, amit, én áldozat vagyok, ne add nekem, de nekem adta, basszus, most már dolgoznom kell pszichológusnál, hogy lerakhassam. Szóval, ez jó kis bevezető. Igen. Küldjétek el mindenkinek. Köszi. Szóval, hogy nem, ez nem így működik, hanem benned van egy minta, amit te működtetsz, és ilyen apát és anyát teremtesz hozzá, ahol látszólag azt tapasztalod meg, hogy miattuk vagy olyan, de nem magad miatt vagy ilyen hülye, tehát, hogy megnyugtatlak, mint ahogy én is pontosan magam miatt csináltam ezeket az összes többi baromságokat. A minták és a programok azok szerintem, amik így keretet adnak, amihez tudunk viszonyulni, így van. Amivel felismerjük, azonosítjuk magunkat, és amivel definiáljuk. Igen. De hogy mondjuk van egy családi minta, hogy mondjál valamit, valamilyen standardet, amit leszoktak maguk. Hogy mondjuk anyuka, apuka kiabál, és így nevel gyereket, hogy igen. ő kiabál. Igen, mindig rászól a gyerekre, igen. Igen, és hogy így nem finoman, hanem mindig kiabálva mondja el, igen. hogy valami nem oké. Tehát, hogy ő így tud. A gyerek utálja. És azt mondja, hogy na, én tuti nem ilyen leszek, én a gyerekemmel nem fogom így csinálni. És aztán utána ugyanazt fogja csinálni, észreveszi magán. Vagy pont az ellentétét. Igen, vagy pont az ellentétét, igen. És
ugyanazt csinálom, mint anyám vagy apám. Én ezt a mintát le akarom tenni, és elkezd dolgozni magán, hogy ő ne kiabáljon a gyerekével. És ez a folyamatosan bekerül egy olyan állapotba, hogy pont a barátnőmmel beszélgettünk erről egyébként a múltkor, azért jött most Annyira így jól ez Nórinak a barátnője, mindig Ja, a legjobb igen. segítő itt a műsorunknak. Igen. Köszi. Nagyon okosak Köszi, lányok. Szóval, hogy és akkor elkezdett magán dolgozni, hogy ő nem akar kiabálni. És utána, amikor mégis elvesztette a türelmét, és kiabált, akkor jött az, hogy miért nem tudom megcsinálni. Akkor jött az önöstorozás, hogy de akkor fejlődnöm kell, a bűntudat, és a nem tudom mi, és belerakta magát egy ilyen ördögi körbe, majd aztán miután ez 1 évig ment, és beleőrült ebbe az egészbe, rájött, hogy hát ő ezt így abba hagyja. Leírtad nagyjából az összes spirituális útkeresőnek, és az nem spirituális, az önismereti útkeresőnek az útját, Igen. és ez, amit így én csodáltam, hogy mindenki ezt mondja el idő után, és még mind a mai napig vannak olyanok, most már lehet, hogy elfogytak, és ti vagytok többen. Szóval, hogy elfogytak, hogy nem tűnik föl, hogy gyerekek, ezt mindig elmondom, hogy nem tűnik föl, hogy ez mindig, ezt szajkózom már egy ideje, hogy mindig ez van. Én szóltam előre. Én megmondtam. Igen. Na, szóval Na de, ez egy példa, családi minta. De ez egy tökéletes példa, és mindig meg szokták csinálni, hogy Kuno, de mit kell csinálnom, és akkor az mondjuk egy másik videó. De a jó kérdés, hogy eleve miért jön létre ez a minta? De eleve miért jön létre egy minta? És ezt nagyon fontos megértenünk, hogy annó, amikor létrejöttek ezek a minták, hogy nekem kiáltoznom kell a gyerekekkel, stb., azok honnan születnek? Tehát, hogy azok a bennem honnan születtek meg? Tehát ugye most itt van bennem ez a minta, és ez most, ha már eljutottál oda, hogy ezt nem a szüleitől örökölted, hanem te benned van, hogy ezt miért raktad oda ezt a mintát? És az nagyon fontos, hogy megértsd, és bárcsak ugye ezt így mindenki meghallaná, hogy nem azért raktad oda a mintát, hogy megold. Tehát az a minta azért van benned, mert ez valamit mutat belőled, csak te nem akarod látni. És ugye mert mit lát magából a kedves barátnőt, hogy kiabál a gyerekkel. De hogy ő miért kiabál? Tehát, hogy megint ugye az a folyamatványt akarjuk, csak az eredményét akarjuk, hogy ő miért kiabál a gyerekkel, miért keletkezik benne az a feszültség, az a dolog, ami miatt kiabál a gyerekkel. És ugye mit akart megoldani, hogy ne kiabáljon a gyerekkel. De ez nem fog működni, mert amiért az a minta ott mélyen belül benned van, az egy csodálatos kincs. Ezt nem győzöm hangsúlyozni. Egy csodálatos kincs, amitől a kincstől akar mindenki megszabadulni. De az egy csodálatos kincs, ami miatt te a gyerekkel kiabálsz. Most tudom, hogy ez nem nehéz összerakni, de mi lehet az a kincs, ami miatt én mégis úgy beszélek a gyerekkel, ahogy nem akarok? Azért, mert ezt a kincset te nem akarod látni, mert te más akarsz lenni, és nem akarod megélni, és ezért elfojtod magadban. És itt jön be az a rengeteg sok, azért nehéz erről beszélni, mert annyi minden, úgy képzeljétek el ezeket a mintákat, mint hogyha egy ilyen útvesztőt, így egy ilyen elképesztő bonyolult útvesztőt ilyen ráraknánk így az emberre, hogy csak így lehet bolyongani. Megmondjuk, hogy itt jobbra kell menned, itt balra kell menned, és bolyongass ebbe az útvesztőbe, és akkor akkor véletlenül hangosabban szóltam a gyerekre, ez a rossz. Akkor eltévedek, rossz vagyok. Tehát, hogy annyi minden ilyen szabály van az ember fejében, és az emberiség fejében, annyi minden ilyen program került bele, nem is jó szó az útvesztő, az is egy szinten útvesztő, hogy ő is mondja, úgy képzeld el, mint hogyha a zsidók, amit használnak, ugye az ő szent könyvük, hogy minden apró emberi mozzanatra kell legyen egy szabály, hogy megnyomhatom-e szabadkor a glyph gombját. Tehát ugye erre is van szabályuk, mert hogy az egy tűzzel kapcsolatos dolog, és nem nyomhatják meg. Tehát, hogy olyan, mintha lenne egy ilyen könyved a fejedbe, de minden embernek elképesztően, tehát ott van mélyen belevésve, hogy minden egyes cselekedetre van egy szabály. És miután minden egyes cselekedetre van minimum egy szabály, ezért így az ember meg belefeszül ebbe a dologba, hogy amikor a gyereked ugye éppen bele akar nyúlni a konnektorba, vagy éppen le akar ugrani a sziklára, akkor rákiabálsz, hogy ne! Rákiabálsz. És akkor ugye, amikor a gyereked meg csinál valamit, ott, mivel hogy ez volt előzőleg a program, ami működött, megint rákiabálsz, hogy meghallja, hogy ezt meg ne csináld, mert akkor meg ne menj el a testnevelési egyetemre, mert nem fogsz megélni, hanem menjél ügyvédnek, és akkor kiabálsz vele, mert a szikláról, amikor le akart ugrani, akkor is kiabáltál vele. Tehát, hogy
programok milliárdjai futnak a fejünkbe, amelyek azért kerültek oda, mert valami egyszer valamilyen körülmények között működött. Tehát ezt így tudnám elmondani. Tehát egyszer valahogy úgy az ott működött. Mondtál. Igen. Tehát egyszer volt egy piros bogyó, amitől meghaltál. De a csipkebogyótól meg az is piros, attól meg egészséges leszel. Szóval, hogy annyi ilyen szabály jött létre az emberiség történelmében, ami egyszer működött, abban a keretek között, olyan körülmények között, és ebből az emberiség gyártott szabály-törvényrendszert. És a te valóságod, a te szabad lényed, aki te vagy, az egy végtelen bölcs lény, akinek nincsenek szükségei egyébként ilyen szabályokra, nem tud létezni ebben a szabályrendszerben, ebben az útvesztőben. Nem tud kibontakozni. És ez szétveszíti. És ezért kiabálsz a gyerekkel. Mert van, amikor kiabálnod kell a gyerekkel, és ugye, mivel hogy az a részeidben, ugye, és akkor itt jön be, hogy annyi minden programnak nem feleltél meg szabálynak, hogy annyira gyűlölöd magad, hogy úristen, ezt a szabályt se tartottam be, azt a szabályt se tartottam, ennek se feleltem meg, annak se, hogy az egész emberiségben az van, hogy úristen, én csupa rossz vagyok, mert egy csomó szabályt nem tartottál be. Tehát mi a megszabadulás, és ez egy tök jó folyamat, hogy ezekből a mintákból meg akartok szabadulni. De nem a mintákból kell kiszabadulni, hanem, azt most megpróbálom jól elmondani, a mintákból nem fogsz tudni kiszabadulni. Ez nagyon fontos megérteni. Mert rá kell kiabálnod a gyerekre, ha éppen le akar ugrani a szikláról. Hanem a minta hatása alól kell megszabadulni. Tehát, hogy a mintától magától nem, csak a minta a program hatásától, erejétől. Tehát a mintától nem, mint hogy kell enned, kell menned szavazni, ugye, és hát nem kell, de hogy elmész szavazni, befizeted az adót, tehát hogy ezektől a mintáktól nem kell megszabadulnod, hanem a minta hatásától. De a minta hatásától hogy tudsz megszabadulni, ugye? És ezt a példát szoktam mondani, hogy azt tudod elengedni, amiről tudod, hogy fogod. Tehát amiről nem tudod, hogy fogod, azt nem tudod elengedni. És miért nem tudják az emberek elengedni a mintáikat? Mert azt hiszik, hogy amit el akarnak engedni, azt hiszik, hogy az a minta. Tehát ezért nem megy a barátnőnek, ez egy jó példa volt, ez a minta elengedése, meg ezért nem fog sikerülni neked sem, előre szólok. Egy csomó mindent lehet, hogy el fogsz tudni, egy csomó mindent nem fogsz tudni elengedni, azért, mert nem is azt fogod. És ez az, ami miatt trükkös az egész, ez ami miatt nehéz, nagyon nehéz látszólag ez az egész folyamat, mert hogy ez a te mintát, te fogod, te ragaszkodsz hozzá, azért csinálod, hogy megismerd magad, hogy én mit, tehát ugye ez a kérdés volt, hogy miért van annyi mintánk, hogy megszabaduljunk belőle, vagy ez a következő kérdés volt? Vagy ez a kérdés volt? Ez volt, hogy azért van-e minta, vagy program, hogyha fejünket a falba verjük, igen, akkor tudjuk, hogy ez rossz. Tehát azért van, hogy ezt fogom én, tehát hogy ezt fog, ez az, amit én fogok, pasztikú, vagy igen, tehát ezt fogom. Hogy ez ilyen, de érdekes, szóval ettől vagyok én ilyen. És amikor ezt rájössz, akkor már le tudod úgymond tenni, de attól még a te köved marad, hogy így mondjam, most maradva ennél a dolognál. De ugye amíg te a hatását, tehát attól félsz, hogy jó ember legyél, hogy ne kiabálj a gyerekkel, addig nem tudod, hogy te mitől lettél ilyen, hogy miért, hogy mitől félsz a mélyben, hogy mitől lettél ilyen. És ezért nem működnek a programok letételei hosszú távon. Ezért nem működik az, hogy holnaptól eldöntöd, hogy nem kiabálsz majd a gyerekkel. Hát ez még senkinek se sikerül. Nem, és akkor ugye itt jönnek be általában egyébként a pszichológusok, hogy akkor a tudatalattiba levisznek, hogy mi az a minta, miért alakult ez ki, és aztán utána rálátunk, és ha már rálátunk, akkor azt el lehet engedni. És akkor itt szokott, ugye, ez lenni, hogy elmész egy pszichológushoz, és nem az van, hogy elengeded, hanem akkor még dolgozol rajta nagyon sokáig. És itt jön be az a póló, direkt azért vettem ezt föl, hogy attól, mert te, és itt nagyon fontos, nem jó szavakat használtam, tehát attól, hogy te tudod, hogy mit fogsz, mert a pszichológus megmondta, és elolvastál róla 26 könyvet, és érted, amit fogsz, az hogyan működik, az nem az, amire én gondoltam, elnézést kérek, hogy félreérthető voltam. Tehát tudom, hogy mit fogok, meg az átérzem egy az egyben, pontosan átélem, az két különböző dolog. És itt hal meg minden, hogy gondolkodsz róla, hogy gondolkodsz a pszichológusnál, gondolkodsz a családállításon, hogy értem már, hogy ezt csináltam, hát ezért csináltam, meg is van, pipa, és nem fogod tudni elengedni, mert nem
érteni kell, hogy mit fogsz, hanem egyé válni vele. Tulajdonképpen ezt a követ, amit fogsz, így be kell ide helyezni a szívedbe, inkább így ez a hasonlatot mondanám. És akkor onnan már tudod, hogy érzem azt, amiért csinálom. Igen, érzem már, hogy miért vagyok ilyen. Tehát átérzem azt, a félelmet, átérzem azt a fájdalmat, átérzem azt a szenvedést, átérzem azt a rettegést, átérzem azt a gyönyört, átérzem azt a haragot, átérzem, végre merek érezni, és szóval ez az az érzés. Nem is haltam bele. Már nincs uralma fölöttem. Tehát így működik, így kellett volna mondanom. Tehát a gondolkodás, de jó, Nóri, olyan jó, hogy vagy. A gondolkodás nem segít rajta. És én most itt azért picit megkövetném magam, hogy nem azt akartam mondani, hogy rosszak a pszichológusok. Nem, és menjetek el mindenképpen. Nem, egyáltalán nem. Csak hogy ott nem ér véget a munka. A saját munka. Magaddal, vagy magadban nézés, így a megfelelő szavakat keresem erre, tudod? De szerintem mindenki érti úgy is. Igen, csak nem munka. Tehát ez nem egy munka, nem egy feladat. Ez egy öröm. Így van. Ott nem ér véget, és nem csak addig tart, hanem utána akkor ez a befogadás része az, ami ha megtörténik, akkor már utána így erre úgy lehet rátekinteni. És szeretném hangsúlyozni, hogy nagyon sok ember egy életet fog leélni, vagy több életet, hogy soha büdös életben nem fog beleérezni abba, ami ő, még annak ellenére, hogy minden héten jár éveken át pszichológushoz. Vagy családállításra, vagy bárhova. Tehát, hogy attól, mert te tudod, és nyomogod, és analizálod, attól még nem fogod megengedni. Olyan érdekes ez, mert hogy megint egy picit így valahogy útelágazódáshoz érkeztem. A videó témája az, hogy hogyan jöttek létre? Ugye arról beszélünk. Igen, igen. Majd visszatérhetünk hozzá. Jó, oké. Hogy én most kiment a fejemből. Gondoltam, vicces leszek, és ki tudom mondani ezt a szót. Útelágazáshoz értem? Tudod, így volt az a politikusunk, aki nem tudta ezt elmondani. Ja, de melyiket? Ezt a szót, hogy útelágazódáshoz érkeztünk, és ebből így belebokizott. Na mindegy. Csak még így benne volt. Ja, még benne van a politika. Jó. Igen. Szóval, hogy... Útelágazáshoz értem? Igen. Hogy rengeteg program van bennünk. Feladata, kérdése, küldetése, bárhogy nevezhetjük, hogy az összes programunkat felismerjük és befogadjuk magunkba. Végtelen sok program van, és nem az a cél, hogy az összes programot te felismerd és befogad magadba, hanem hogy azzá válj, akire nem hatnak a programok. Oké? Tehát ehhez nem kell, tehát nem fogsz tudni végigmenni az összes programodon, mert hogy mindig lesz egy következő. Hiszen emlékszel, hogy mit mondtam, hogy mi a program? Az, ami egyszer működött. Igen. Tehát te minden pillanatban létrehozol, az emberiség is létrehoz minden pillanatban újabb program. Vannak ilyen ősi családi minták, és akkor most szabadulgatunk meg belőle, hozzuk létre az újabb programokat. De most létrehoz egy újabb programot, hogy akkor most létrehoztuk, ugye így mondjuk megszületett a liberalizmus, és akkor létrehoztuk a liberalizmus, kiderült, hogy a liberalizmus egy bődületes baromság tud lenni megint, hogyha úgy értelmezzük, ahogy értelmezzük, és akkor az ember mindig létrehoz programokat, de mindig aztán rájön arra, hogy ez nem az, és megszabadul vagyok. Tehát a te programjaid is, meg a te mintáid is, most tudom, hogy vannak ilyen nagy minták, de a legtöbb ember csak azoktól akar megszabadulni, amik nagyon fájnak. Tehát azért azt vegyük hozzá, hogy a legtöbb ember nem akar megszabadulni a programjaitól, csak attól, amik nagyon-nagyon zavarják őt. Tehát valójában jól el van a legtöbb ember, hogy a hülye programjaid, most a korlátozó programjaival, hogy így mondjam. De amikor te rájössz, hogy oké, akkor jó kunó, én nagyon király leszek, és király leszel, és megszabadulok az összes programottól, nagyon helyes, hogy ezt csinálod, akkor nem fogsz tudni megszabadulni, mert minden pillanatban létrehoz egy újat. Tehát neked nem megszabadulni kell a programottól, hanem azzá válni, aki szabad abban, hogy vannak programjai. Jó? Ezt így, oké? Tehát szabad vagy abban, akinek vannak programjai. Szeretnék megnyitni. Ez a megszabadulás. És ez mi az egyik ilyen program, mi? Az, hogy van egy tested. Tehát hogy mármint, hogy nem az, hogy a tested vagy. Tehát ez is egy program. Tehát, hogy nem a tested vagy. A tested is vagy. Igen? Nóri, mondd. Korlátozó programok, önkorlátozó hiedelmek. Ezt a kis szekciót szeretném megnyitni most, hogy beszélgessünk erről. A korlátozó programok, azok arra vannak, hogy azt gondoljuk, hogy megvédjenek minket. Minden program korlátozó, nem? Nem tudom.
Szerintem igen. Most így hirtelen. De nyilván a programok arra vannak, hogy megvédjenek minket. Meséltem erre a nagykönyvről, hogy tele van a sok-sok szabályjal, és az mindaz azért van, hogy téged megvédjen. Hogy legyen hova nyúlnod, amikor nem tudod, hogy mit kell tenned, akkor csak előveszed az 1000 csilliárd programot az emberiségbe, és már tudod, hogy mi a helyes döntés. És szeretném hangsúlyozni, hogy ez nem működik. Kipróbáltuk, mert erről volt szó, hogy tök jó, hogy megpróbálta az emberiség, hogy legyen egy ilyen nagykönyve, egy ilyen programozós könyv, hogy minden problémára van egy mintám, és akkor csak hozzá kell nyúlni, és mindenki boldog lesz. Ez nem működik. Tehát erre volt jó az a kísérlet, hogy így mondjam. Mi volt a kérdésed? Az önkorlátozó hiedelmek, korlátozó programok, azok, amik egy idő után megvédenek, de be is szorítanak Egy ideig minket. megvédenek, igen. Minden program ez talán igaz, igen. Hogy lehet ezeket a programokban úgy létezni, úgy használni őket, hogy észrevegyük, hogy azzal magunkat korlátozzuk be? Hát ez, hogy ne akar jó lenni. Ne akar jó lenni. Mármint ne akard jól csinálni. Mert ha jól akarod csinálni, akkor ezt a programot kell működtetnem. De nem fogod tudni. Tehát biztos, hogy valaminek, valahol, valamilyen másik programnak meg nem fogsz megfelelni. Nem fogod tudni jól csinálni. Csináltál-e már valamit tökéletesen? Tehát mutass egy dolgot, ami tökéletes a Földön. Tehát nem tudsz. Tehát bármiben tudsz hibát találni. Te önmagad vagy tökéletes, nem? Igen, de ki az, aki magát tökéletesnek látja? Ezt most így azt gondolhatod magadról, hogy ja, igen, persze tökéletes vagyok, mert ezt mondta a coach. Elnézést. Szóval, hogy mondhatod magadról, hogy tökéletes vagy, de nem érzed azt, hogy tökéletes lennél, mert hát 1000 és 1000 dolgot tudsz magadba találni. És ez a szabadság, hogy szabadon mondhatsz magadról bármit. Mármint szabadon megélheted magadban azt is, hogy de most szereted magad úgy, hogy mondjuk nem tudom, milyen jó műsort készítettél, meg megérheted azt, hogy de ott belebakiztam a 13. percbe, és ott nem jól mondtam valamit, és vagy hogy most ballába keltem fel, és nem voltam olyan. Tehát, hogy nem akarsz jó lenni. Nem akarsz jó lenni. És milyen érdekes, hogy minden program kapcsolódik egy másik program. Tehát most ezt így mondtad, hogy mondjuk megdicséred magad, és aztán megjelenik a következő, hogy csak szerényen. Ja, például igen. Tehát, hogy mindenre van. És ez az, hogy a legfontosabb, hogy megengeded magadnak, hogy ne akar jó lenni, meg hogy a másik se kell, hogy jó legyen. És ez, hogy nem kell jónak lenned, hanem csak létezned kell. És hogy ez egy olyan mérhetetlen szabadság, hogy nem kell mindig mindennek megfelelni. Semminek nem kell megfelelni. Ez a programokból való kijutás, hogy egyik programnak sem kell megfelelni. Bármelyik programot élheted, lehetsz akkor, nem tudom, jóga bébi, és akkor mindig jogázni jársz, lehetsz akkor, nem tudom, festő, és akkor mindig festesz, de akkor meg amikor nem jogázol, meg nem tudom, eszel egy szelet húst, de akkor meg nem felelsz meg a nem tudom, vegán opciónak, akkor meg nem fogsz a mennybe jutni, hiszen húst eszel. Szóval, hogy mindent tudsz beletalálni, tehát minden nem tudsz tökéletes lenni. Nem is kell, ez a lényeg. A programoknál vannak, én azt gondolom, hogy olyan programok, amik ilyen családi programok, elvárások, társadalom, és egy csomó minden. Vannak saját programok, és a legutóbbi videóból kimaradt a belső iránytű, és most itt a belső iránytű, igen. Ez most itt eszembe jutott, hogy a programjaimat úgy tudom befogadni, hogy az én belső iránytűmhöz alkalmazkodom? Vagy létezem, inkább így fogalmazok? Definiáljuk, mi az a belső iránytű. Ha belső iránytű azt jelenti, hogy te a lélek, aki valójában vagy, az a te belső iránytűd, az én belső iránytűd, az én vagyok, tehát az én vagyok, a lélek, aki te vagy. Ha ez lenne akkor ott nem megszűnik ez, hogy jó meg a rossz, és ott, ahogy szoktam mondani, hogy csak önazonos és nem önazonos dolgok vannak. Tehát, és ezt tudom, hogy nehéz azt mondani, hogy például velem nem önazonos az, hogy nem tudom, eljárjak táncolni. De nem azért, mert a tánc rossz lenne. Tehát, hogy az emberek somószor azt mondják, hogy az a jó, amit én csinálok, és amit nem én csinálok, az meg a rossz. Tehát, hogy ez a jó, ezt kell csinálni. Megint az van, hogy attól, mert én nem táncolok, attól én még nem vagyok rossz, mert te mondjuk imádod a táncot, és a táncban fejezed ki magad, és te azt gondolod, hogy na, én nem táncolok, én milyen csökött vagyok, akkor már megint az van, hogy már megint valami jónak kell megfelelni. Nem.
fogadjuk el, hogy én nem táncolok. Most ez egy sarkított példa, de mondjuk igaz, vagy nem tudom, vagy nem vagyok kőműves. Mert mondjuk nem tudok két téglát egyenesen egymás mellé tenni. De két szót nagyon szépen tudok egymás mellé tenni. Bár ezt nem tapasztaljátok, de néha tudok írni. Szerintem jól. És szeretek szavakat egymás mellé tenni. És ebben szerintem egy jó kőműves vagyok, aki a szavakkal épít. De nem tudnék két téglát párhuzamosan egymás mellé tenni, úgyha az megmaradjon. Tehát akkor most jó vagyok? Tehát, hogyha munkás emberek világában élünk, akkor egy használhatatlan valaki vagyok. Na, ez most mi volt a kérdésed? A belső iránytű. A belső iránytű. Tehát ez, hogy szabadon létez, nem kell megfelelned semminek, főleg magadnak nem. Ó, mert hogy bennem meg az volt, hogy a belső iránytű, ha ahhoz alkalmazkodom, Jaj, de jó vagy, Nóri. akkor az, ami az, most mondok szavakat, tehát úgy is értitek, csak hogy el tudjam mondani, hogy akkor vagyok az utamon, akkor vagyok jól. Már ahogy mondom, közben tudom, hogy mi lesz egyébként. Fú, de jó. Igen. Na, de ha a belső iránytűd, az a baj, arról is gondolkodsz, hogy mi a te belső iránytűd, és most azt csinálod, akkor és ebbe bukik bele mindenki, hogy basszus, most nem a belső iránytűm szerint mentem. Na, és itt elbuktad. Aha. Tehát nincs ilyen, hogy a belső iránytűd szerint kell menni, mert az a belső iránytűd, amit éppen csinálsz, és legyen az bármi. Az, hogy te mit gondolsz róla, az már az agyad. Ilyen szempontból úgy nincs belső iránytűd, hogy lenne egy gondolat, amit te meg tudsz ragadni, mert ha te megragadsz egy gondolatot, hogy mit kell tenned, akkor az az adott pillanatnak a gondolata. igen, és mindig találsz hozzá másik 26-ot, ami szerint az nem jó. Vagy nem jól csináltad, ugye? Mert lehet, hogy a belső iránytűn basszus, de nem lett jó. Igen. Igen. Most akkor így elkezdesz festeni hobbiból, most kihez méred magad? Tehát, hogy Leonardohoz vagy nem tudom, tehát, hogy kihez méred magad, szerint jó vagy. Na mindegy, most ebben nem menjünk bele, mert hogy mindig a hasonlítgatásba menni. Jó, de ez jó volt. Igen. Jöjjön a második Nem, szerintem kérdés? az is nagyjából ugyanezt fedi Igen. le szerintem, úgyhogy köszönjük azt a kommentet is, mert az is ihletett bennünket, és továbbra is kérlek szépen írjatok, nagyon szeretjük a kérdéseket és a megéléseket. És iratkozzatok fel, Meg ez is fontos. Igen, meg mi ez az algoritmus boostoló lájkok és kommentek. Azok is jöhetnek. Azok nagyon. És hogyha csatornatagok lesztek, akkor pedig olyan videókkal is találkozhatok. Csillió videóval is. Így van, amely ugye nem ingyenes, nem láthat bárki, de hogy ott mondjuk a könyveidből tartasz felolvasást, illetve vannak hozzá magyarázatok előadás is. van. Igen. Sok tanfolyam van, igen. Meg meditáció is. Na. Azt a meditációt azt mesélték, hogy nagyon szeretik. Azt hallottam egyébként, hogy ezt a meditációt, igen, mondták, hogy mindig azt szokták hallgatni, mondom, tényleg, akkor mindig meglepődöm. Úgyhogy tök jó, úgyhogy köszi szépen. Most majd nyáron szerintem lehet, hogy megint teszek fel új medit. Majd így megháláljam a csatornatagoknak a sok csatornatagságukat. Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok! Sziasztok!